Na, sziasztok, én Tomi Gamer vagyok, és bocsánat, hogy jelentkeztem. Na, itt egy újabb videó lesz. Kis be vagyok főzni, nem számít. Most elnézem, csinálom, most csak videót. Na, hát egy ilyen 7 másodperces kívásról csináltam. 5 perc alatt így összeírtam. Hát 7 másodpercért. Úgyhogy 7 feladatot raktam fel. Na. Azt mondja, hogy lennének. És akkor itt is már is. Na mindegy. Stopper egy régióramból. Na. Csak egy kicsit ilyen rendetlen. Na. Először felolvasom. Majd inkább nem. Számon meg a 10 alatt. Jó. Akkor azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ez 10 másodperc és 19 század másodperc, ez nem számít. De meg kicsit lassú volt, nem számít. Csak megy kint az X-faktor. Mondd el a betűket, számokat a játékos nevedben szereplőket. Megtérem? Megteszem. Stopper indul. T-O-M-M-Y-G-A-M-R 1, 2, 3. 8 másodperc, 94 század másodperc. 9 másodperc, ez volt a második. Harmadik. Él a kis kígyódat. Hát az én kis kígyóm az ez. Mint a múltkor Máté szakán próbáltam a Tesco-ban megcsinálni. Ez nekem nagyon bejött. 8-as. Várj, hol is írva a nevét. Szóval ez a 2-es. Na. Stopper indul. Az én kis kígyóm vagyok. Piros kígyó, fekete csíkokkal, és a 2 szám. Tudom, egy kicsit ilyen rövid. Hát ez 7 másodperc, 100 másodperc. Az mondjuk még jó. Jó, ez egy kicsit vicces lesz a 4-es. Fújj el ort, ha akarsz, ha nem. Az úgy, hogy 7 másodpercig. No, csak néztem. Mindegy. Nem törődünk. Tényleg vagyok. Na hát akkor stopper indul. Ugyan, mint az előző eredmény, 7 másodperc, 600 másodperc. Ez egy kicsit guszti volt. Mindegy. Jaj, 5-ös. Vagy szerelmet egy csigánynak. Jó. Ezért választottam. Csigusz. Ja. Megfojtalak. Stopper indul. Ó, Csigusz, én annyira szeretlek, azon szép azon szép hátosoddal, meg a skate szép szeméttél. Ez 9 másodperc, és 71 század másodperc. Mindegy. Megnézzük, akkor ez egy olyasmi videó lesz. Vicces, most nem. Ez is egy olyan féle másodperc, ami lehetetlen. Szinte. Na, 6-os. Csókolóz egy kutyussal. Fúj. Az én kutyusom földi lesz. Azért mazdatom leszállni a földét a fülén. Egy ilyen webkins kis állat. Már még van nekem ez a házki. Félig. Szerintetek még cukibb. Szerintem ez cukor. De ezt most akartam mutatni nagyon.
Na, ami nekem, ha kérdeztek még az óra, most egy ilyet használok. Meg is mutatom. Valami ilyesmi. Mindegy. Kezdjük is. Mindegy. Ez 7 másodperc, 21 7 másodperc és 24 század másodperc. Lehetetlen. Na, csak. Most mi van? Jó. Na. Hetedik azért vicces. Mondj valami sajtos viccet. Hát, nem tudom, stoppert. A sajt. Sajt az egy sajt. Nem is volt vicc. Szíves. Ez egy 7 másodperc, 41 század másodperc. Mindegy. Nem is rabolnám az időtöket. Köszönöm, hogy megnéztetek. Én Tomi Gamer voltam. Sziasztok, és amúgy bocsánat, hogy még mindig... jaj. Oda nem hallhatja. Tudom, hogy még mindig nem csinálom laptopról. Fúj. Holnap fogom. Belekezdek. Mindig ez is úgy be tudom állítani. Úgyhogy, sziasztok!